Mint arról korábban már televíziónk is beszámolt, a Csanádpalotai képviselőtestület még 2020. júliusában feloszlatta magát. Akkor a képviselők arra hivatkoztak, hogy Debreceni István polgármester kihagyja őket a döntéshozatalból, így a város első emberével képtelenség együtt dolgozni. Akkor a koronavírus járvány miatt az időközi választást el kellett halasztani, most azonban sor kerülhetett arra, hogy tiszta vizet öntsenek a pohárba a településen. A polgármester kihívója Perneki László volt, aki a választás napján 1028 szavazatot tudott megszerezni. Ez az érvényes voksok túlnyomó része 73,32%-a volt. Debreceni István ezzel szemben még a 2019-es eredményeit sem érte el, akkor 490-en voksoltak rá, most viszont csak 374-en tettek X-et a neve mellé. Az újonnan megválasztott polgármestert a mai napon telefonon értük utol. Többek között arra is kíváncsiak voltunk, hogy meglátása szerint minek köszönhető ez a nagy arányú győzelem. Emberek úgy gondolom, hogy a józan gondolkodás emberek ugye ezt az időszakot úgy élték meg, hogy nem tudtunk előrelépni egyáltalán, holott a környező településeken mindenütt óriási fejlődés zajlott le az elmúlt 2,5 évben, és én úgy gondolom, hogy Csanádpalota az ennél jóval többet érdemel, és a cselekvés meghatározó emberek összefogtak Csanádpalota érdekébe, és ennek köszönhetjük azt, hogy ilyen sikert tudtunk elérni, amire megmondom őszintén, hogy nem számítottunk azért, hogy ennyire egyértelmű lesz a dolog, de viszont ez nagyon nagy erőt ad nekünk is, örömet okoz, mert óriási feladatok előtt állunk. Hozzátette, 2,5 év van hátra a következő önkormányzati választásokig, ezért egy percet sem vesztegethetnek el munkanélkül. Az év végére tisztában kell lenniük a város anyagi helyzetével, az előttük álló lehetőségekkel. A polgármester a programjuk néhány konkrét részletére is kitért. Elsősorban a javítási, karbantartási munkák mellett, ami sajnos szintén el lett az utóbbi időben anyagolva, tehát gondolok itt útra, járdára elég rosszak a utak, járdák, nem hiszem, hogy nagyon sok olyan település van itt a térségben, milyen állapotban lennének. Nekünk a iparipart létesítése, ami a legnagyobb feladatot jelenteni, természetesen ezt nem tudjuk másképp megoldani, csak pályázatokkal, illetve van egy néhány olyan épületünk, ami Csanádpalota jellegét öregbíti, ilyen például a szolgálatbevő hivatal és lakás, aminek nincs egyelőre funkció, ezt is fel kellene újítani, ez egy csodálatos épület. Van nekünk egy olyan utunk, ami Mezőgyesre vezet, nem Pitvarosra menve, hanem egyenesen Mezőgyes Csanádpalotát köti össze. Ezt éppen azért, hogy Mezőgyes óriási fejlődésén megy keresztül, ezért ezt az útot is szeretnénk megépítetni. Természetesen egyeztetünk a országos képviselőnkkel, Lázár János úrral, és akkor ezeket a dolgokat próbáljuk elindítani. A polgármester mellé a testületbe 6 települési képviselőt választhattak be a helyiek. Ők név szerint Tóth László, Kovács Gábor, Takács János, Túri Tamás Márk, Bodzás István és Nyerges Mihály. Ezek alapján elmondható, hogy sem az önkormányzati képviselőként is induló Debreceni István, sem pedig az általa támogatott jelöltek nem kerültek be a grémiumba. Perneki László polgármester véleménye szerint a szavazópolgárok valóban olyan személyeket juttattak be a testületbe, akik alkalmasak a képviselői pozíciókra, és akikkel könnyedén megvalósulhat az együttműködés a jövőben.